Köszöntöm kedves nézőinket, a Puskás Akadémia hírmondóját látják. U17-es csapatunk ezúttal nem csupán a hétvégén, de hétközben is pályára lépett, mégpedig a Ferencváros otthonában. A találkozó 1-1-es döntetlent hozott. Gáspár laposan. Az a lapos beadás komoly riadalmat okozott a Ferencvárosi 16-oson belül. Kocsis Bence indul el. Aztán végül is szerencséje is volt, és visszakerül hozzá, de óriási gól! Horog Ádám góljával megszerezzük a vezetést, a mérkőzés 35. percében történik mindez. Bomba gól fel a bal felső sarokban, 0-1 tehát a 35. percben. Horog kapott labdát a 16-oson belül, és orbitálisan nagy gólt rúg a bal felső sarokban, rövid felsővel. Horog Ádám találtának köszönhetően, tehát 0-1. A cselek nem rosszak, csak éppen nem jó irányba indult el, vagy legalábbis a veszélyességet néző Burzi Alexi, a saját kapuja felé kezdett el cselezni. Nem nagyon volt jelentősége. Jön az újabb beadás, Ásványi nehéz helyzetben, és jön az egyenlítő gól. 1-1 tehát a találkozó állás, egy jó beadás után a csereként pályára lépő Burzi maradt teljesen üresen, és Ásványi mellett a kapuba fejel. 1-1 tehát. Cinkon Szabolcs tanítványai szombaton már a Budapest Honvéd otthonában mérettettek meg, és ismét megosztoztak a pontokon riválisukkal. Az eredmény ezúttal 2-2 lett. Gáspár. Kocsis. Nem tudja megtartani a labdát. És ezzel így most jöhet a Honvéd, ez így lassan lövőhelyzet lesz. Jön is a távoli lövés, nem is akármilyen lövés. Hohoj, mekkora góllal szerez vezetést a Honvéd Futballakadémia együttes. A második perc a mérkőzésen Kórodi Dávid úgy gondolta, hogy ellövi, és ha már ellövi, akkor a jobb felsőbe bombázza. A mérkőzés második percében megszerzi tehát a vezetést a hazai csapat, a Honvéd Futballakadémia együttese. Gólszerző 16-ossal Kórodi Dávid, bomba gól tehát, korai Honvéd vezetés. Radics laposan. Paplászlót egy pillanatra elpattan, és közben ott jön az egyenlítő találat. Bődületesen nagy gólok mérkőzése ez. 5. perc a találkozón, 1-1 a mérkőzés állása. Hát nem akármilyen góllal sikerül egyenlíteni. 1-1 tehát. 5. perc tehát a mérkőzésen. A gólszerző pedig 9-essel Paplászló. Gondolt egyet, ő is megzörgette. 1-1 tehát, gyorsan jön a válasz, 2 bomba gól a mérkőzésen. Gyors gólváltás a mérkőzés elején, a második, illetve az 5. percben. Azóta pedig kőkemény küzdelem, nagy harca pályán. Ez kezdés gyanú szituáció volt, és egy emberként hördültek föl a hazai nézők. Ez pedig így sajnos óriási helyzet, és megvan a Honvéd vezető találata. Tóth Péter szerencséje is volt, 27. perc, 2-1 a mérkőzés állása. Az ide-oda pattogó labdára szemfülesen lecsapott, és nagyon szépen higgadtan a jobb alsóba gurít. 86. perc a mérkőzésen Skribek, ha már kiharcolta a szabadrúgást, tehát akkor most ő a labda mögött, és most már a 87-re vált közben az idő. Nem ez a lényeges, hanem az, hogy mi lesz belőle. Skribek gól! 2-2! 87. percben Skribek Alen góljával 2-2 a mérkőzés állása. Szép szabadrúgás a kapu bal oldalába. 2-2. U16-os legénységünk nem bírt a kispestiekkel. 5-2-re kaptunk ki a rangadón a hozzánk hasonlóan bajnokaspiráns piros-feketéktől. Komáromi óriási harcban. Komáromi a 16-oson belül már. Komáromi gól! Megszerezzük a vezetést a mérkőzés 7. percében. Komáromi nagyon-nagyon harcos volt, nem nagyon lehetett mit kezdeni vele, és volt már helyzete a mérkőzésen. A 7. percben viszont megszerezzük a vezetést, tehát Komáromi György találatával 0-1 a mérkőzés állása. Nagyon-nagyon határozott mozdulattal bombázott a kapu jobb felső sarkába. Megvan tehát a vezetés, 0-1. Ezek után most már, ha így kezdődött a mérkőzés, vagy így alakult a meccs eleje, akkor jó lenne, és jön az egyenlítés, hát ez hihetetlen. A védő és a kapus egymásra várnak, és ezt használja ki
A Honvéd Futball Akadémia együttes a 10. perc a mérkőzésen egyenlítenek a hazaiak. Egy teljesen ártalmatlan jobboldali beadás után jön az egyenlítés. Egészen hihetetlen körülmények között születik tehát ez a gól. 1-1. Az egyenlítő gól pedig sajnos hasonló szituációból jön, mint vagy jött, mint most László Dávid második gólja. Egy jobboldali beadás után megint László az, aki be tud fordulni a kapu irányába, néz, és a 29. percben 2-1. Sajnálom, hogy pont rászóltam, de ugyanez volt a helyzet, mint az első gólnál. 2-1 tehát a Honvéd javára. Na gyerünk! Komáromi, a 16-oson belül már Komáromi, kikaparja a gesztenyét, óriási egyenlítési lehetőség, gól! Új, de nagy játék volt! Horváth Kevin a gólszerző a 35. percben, 2-2 a mérkőzés állása. Mondom, Komáromi torony magasan a legveszélyesebb emberünk. Ezúttal is ő kaparja ki a gesztenyét egy jobboldali szóló után. Horváth indult meg szép szólóval, ezúttal egy baloldali beadás után kiesik a labda a kapus kezéből, és ott az újabb gól sajnos. Molnár Rajmund ezúttal a találat szerzője. Kiesett Vajcs Marcell kezéből a labda, és így a 38. percben az ott ólálkodó Molnár Rajmund góljával újra előnyben a Honvéd Futball Akadémia együttesen 3-2. Mérkőzés állása, 5 gól az első félidőben, és még csak a 38. percben járunk, vagy a meccsen. 67. perc a találkozón. Ez pedig 11-es. Kicsit kivárt a játékvezető, hogy mit fújjon, és a meccs egyik legjobbja László Dávid harcol ki büntetőt. A meccs egyik legjobbja László Dávid harcolja ki, Kovács pedig megtáncoltatja Vajcs Marcellt, aki hárítja a büntetőt. A stagon benne van, és az, hogy nem 4-2, abban is egyébként. És ezt már nem tudja sajnos hárítani. László Dávid mester hármasig jut a mérkőzésen, és a 76. percben 4-2 a találkozó állása. László a 16-oson belül, László középre teszi, és ott a kegyelemdöfés. A kegyelemdöféssel lesz vége ennek a mérkőzésnek, hát egyértelműen László Dávid a mezőny legjobbja így. Komáromival egy nagyon szép kis párharc lehetett volna az övék egyébként. U14-es és U15-ös csapatunk a Siófok ellen brillírozott. Az előbbiek 9-0-al, az utóbbiak pedig 5-0-al intézték el ide haza a balatonpartiakat. U19-es fiaink ugyancsak győztek, szintén hazai pályán 4-2-re verték a debrecenieket. MB3-as csapatunk az MB2-be pályázó Érdet fogadta vasárnap. A Limperger Zsolt irányította gárda igazolta, miért tartják a feljutás egyik esélyesének. 4-0-ra győzte le Bojan Lazics legénységét. Pál Szabolcs dobja egyel tovább, Német húzza meg, Német leviszi az alapvonalhoz, és onnan jön a beadását. A túloldal ez így szép, középletett labda, szintén jó, veszélyes helyzet, gól. Vezetnek az érdiek, Kós Gábor a találat szerzője. Szépen megjátszották sajnos, ami tény, az tény. A mérkőzés 9. perc. 9. perc a találkozón egy viszonylag sakmatra kijátszott akció végén Kós Gábor találatával megszerzi a vezetést a vendégérdi együttes. Német tette át ugye a labdát a túloldalra, és úgy került vissza a középre Kóshoz, ki középen teljesen tiszta helyzetben volt és nem hibázott. És nehezen került át a labda oda a túloldalra, de most már megvan, úgyhogy mehet majd a mérkőzés tovább egy nagy bedobással. Kárász végezte el, ott a csúsztatás, középen pedig 2-3 zöldmezes játékos is helyzetben, és sajnos ott az újabb gól. 16-ossal Pál Szabolcs a találat szerzője, 0-2. Hasonló a forgatókönyv, mint az iménti gólnál, megint egy beadás, mondjuk egy nagy bedobás után kerül helyzetbe az érdi csapat, és ott a középen lévő védők hiába vannak létszámban, meg nem figyelnek, Pál pedig kikaparja a szószoros értelmében a gesztenyét magának. 0-2 tehát a mérkőzés állása.
Kós. Kós, ez lövőhelyzet lesz. Kós lövi el, oly, mekkora gól! Kós Gábor tud duplázni, bődületesen nagy gól, 0-3 a találkozó állása. Könnyelmű hiba után Kós a mesterhármas reményében, és nem csak a reményében, hanem mesterhármas Kóstól 0-4 a mérkőzés állása. Hát sajnos bejött annak a szurkolónak a tipje, aki azt mondta, hogy lesz itt még egy gól, vagy lehet, hogy kettő is. Lett két gól. És sajnos az is bejött, amit én hozzátettem, hogy ez nem feltétlenül abba a kapuba, ahova kell. Kedves nézőink, köszönöm, hogy együtt tekinthettük át a hét futball történéseit. Találkozzunk legközelebb is. Viszontlátásra!